Azért amúgy nem gondolnád, vágod, így megy az út. Csak egy kis szar. Ilyen lábnyi, vágod, úgy feldob. Mi? Gyere! Gyere csak! Nyugodtan! Azt a kurva! Azt a keszi! Hallod? Tesó, te mit csináltál? Click on this link tree or !juice and follow my new social platform. Igen, Click on the Juice. box and make sure you sub there because that is where the juices flow. Ah! De! Jó, menjen a game. Dikaci! Hülye 39 000-ért? Csilló szláj. Stiló Slide 39 000-ért? Stiló Slide 39 000-ért? Miért nem működöm akkor? Na mi? Nem tudom, valami kiesett. Ott buborékol. Tesó, hát hogy vehetsz így ki cuccokat? Nem tudom, lecsúszott rá, ez my bad. Szia! Sziasztok! Szia! Szevasztok, okosok! Szia! Tej lesz? Tej? Nem tudjuk, ezt most kaptuk. Melyikőtök fogja kifignani a tejet? Én biztos nem. One chip challenge-et akarunk csinálni. Köszönjük szépen, szia! Megérkeztünk. Figyelj, akkor nézzük meg ezt. Ez mi ez? Találkoztam egy kis lányjal, Valenciában, egy spanyol bárban. Nem beszélek spanyolul. Te miért nevetsz? Azt a kurva életben mit csinálsz, hülye? Tesó, egy falatot éhezek otthon! Tesó! 3 napja nem ettem, testvérem! Esküszöm, nincs pénz! Tesó, legnagyobb! Köszi, tesó! Fogjuk kell kilépni, testvérem! Következik a pusztrák! Izguljați-mi pe șomere, cu nișoară, ia mă pugăi! Gyerekek, dupla mi! Csend, itt van a falkutya mögöttem, itt van a falkutya! Mit csinál itt, basszus? Tradicionális fiú vagyok, és nagyon szép lánya van, és elvihetném egy randira, mert... Annál fiatalabb vagy. De már hány éves? 12. Asztaró! Ez baj! Ez baj! Bocsánat, akkor... 12! Bocsánat! 12! Gyerekek! Az óriási nagy baj! Amúgy ez bűncselekmény. Ellövöd? Nyújtom a rakétát, mint egy gancsapmat! Jamaik a feelingra, pa. Hát gyerekek, ez gyenge volt. Nyújtom a rakétát, mint egy gancsapmat! Jamaik a feelingra, pa. Hallod?
Cset. Bazd meg. De ez ilyen izé. Verd össze a lábfejed, jó? És hátrafej. Úgy is. Mehet? Nem! Három! Ne! Ne! Jön, tesó! Gyújtom a rakétát, mit egy gangyammal! Gyerekek! Oké. Hol a fasz? Mesél a bornak! Mesél a bornak! Telómat vedd fel, tesó, telómat vedd fel! Telómat vedd fel! Mesél a bornak! Bocsánat! Mesél a bornak! Fuss, fuss, fuss! Ne tartsd ki a kamerát! Mesélek a bornak! Hajnalokon át! A két kezemet fogja! Megjöttük! Mesélek a bornak! Itt van, hogy csak el! Kezét a kezembe, és én így múlnék el! Vezess jóra, netán rosszabb útra tévedek. Jó ez a hát. Fogd meg, én ezt át akarom élni. Az ember messze menne, el ne feledte a házát, merre tart és onnan érkezett, sigatta a pusmagányát. Az ember messze. Úristen, mekkora parkour, gyerekek! Azt a mindenit! De hova mész? Gyere, ugorj! Ugorj, tesó! Bátya, zokniba? Várjál! Na jó van. Sietsz, öreg? Jó van, akkor majd beszélünk. Szevasz. Tesó. Nem azért mondom, de jó az a cipő rajta, jól áll. Jobb volt ez a cipő, nem? Neked mit csinálunk? Tesó, ez itt rám. Szereztem, tesó, félmillió forintot, vagy zsebre rakom. Menjünk hazafele szerintem, mit szólsz? Ezret öreg, Balázs. 100 000. Nézd fent a vitrátát, az a zöld, akkor jó. A zöld jó, ha piros gondolom nem jó. Durva! Érted? Megvan az értékrend, megvan az, hogy mi választja el szerintem ezt a kettő Igen. kategóriát. Neked mondjuk Nem, mi? van olyan is tényleg, amikor ilyen külföldi, ilyen nem eszkortok, én soha nem fizetek senkinek. Tudsz, hogy azt kifizetem. Hát ők fizetnek neked, nem? Nem, a repjegyet, meg a szállás, meg ezeket, amit kérnek, azokat kifizetem, de ilyen pénz, ilyen pluszban egyszer nem volt ilyen, még hogy adtam volna nekik. Aha. De hát, ja. És figyelj már, milyen neked? Hát a magyarok meg azok általában ilyen normálisabbak szoktak lenni. De hát azok ilyen baráti alapon. Magyar hölgyek, vagy igen, a lányokról igen, van szó. igen, azokat ilyen baráti alapon izélem igazából, és akkor ott el vagyunk, mindenki jól érzi magát, az kész. Aha. Tehát ez kölcsönös. Már hülye. Mi van? Mi? A faszomba ebben! Nem várjál, nekem mutasd meg a... Találtam valamit! De mi ez a szőke? Az a kutyád? Az remélem a kutyád. Ez egy póthaj volt! Hogy elpirult? Hogy elpirult? Zorol, nem? Hallod? Ez mennyibe kerül? 350. 350 000? Aha. Mész a faszomba, honnan van ennyi pénzed, bazd? Milyen most, hogy a kutya vízre csak van, bazd meg. Na mi van, adna oda, bazd meg. Ez 350 000. Geci. Beleragadt a kezembe, tudod? Ez 350 hülye, tudod? Realizálod hirtelen. De szeretem. Pofára esett magától. Mik ezek, bazeg ennek? Ez volt a borítója 23-nak? Mi a fasz? Jó, de kurva volt azt a kurva életbe. Az volt a borító, az a hivatalos borító. Ez a hivatalos borítója. Nézd már meg. Hivatalos borítója volt 23-ban. Baszki. Ja. De én nem tudtam, hogy ilyen... De ezért mennyit fizettél, hogy ez legyen a hivatalos? Hogy ez... Ők mennyit fizettek inkább. Ja, vagy ezért meg engedd? Aha. Ja. Az kajakerben van benne. Tényleg? Mi a fasz? Na, gyere a kövére.
Mit fúszhatom be patkány, geci bíró? Látod? Mit fúszhatom be? Ez az. Semmi nem. Látod, szabálytalankodni tudsz csak. Nem bírok. Mondd meg nekem, hogy kell. Nem mondd meg. Semmit nem bírsz, hát mit gondoltad? Akár itt bírsz csinálni? Jó, nagyon szép. Á, baszki. Tesó. Haló? Cső. Ogli? Ciao. Ajajaj, meg van vadulva teljesen, most hívott, hogy őrjön geci, és tudok rá hatni. De most ezt full komolyan mondod amúgy. Ja, úgyhogy nem tudom, bazd meg, mert pedig én szoktam tudni rá hatni geci, de most teljesen meg van vadulva. De mert mit mondtál neki, vagy mit látott? Hát látta a kivágott videót TikTokról, aztán őrjön. De mert hogy tiszteletlen voltam, azt meg akar most verni. Hát, hogy szétbaszod majd meg ilyenek, aztán most ez nem tetszett neki annyira. De mit mondott? Vagy... Hát, hogy kérdez, hogy hol laksz, mondtam, hogy Eger, és akkor leindult. Most aztán mondta, hogy intézi. Bassz meg. Jó. Ja. Hát kösz, hogy szólsz. Nem engedi, hogy lemenjen a 24 órás stream. Mondta, hogy ezt nem engedheti. Bassz meg. Ja, úgyhogy mondta, hogy már persze kérdés, és megtalálja, hogy hol vagy, és akkor oda megy. Bazd meg. Jó, próbálok. Man. Kell sör, azt tud egy... Alright, let's chill. Az Clicker TV, tesa. Nem mondok semmit a streameden. Jaj, el kell mennem, chat. Kurva életben. Chat! Itt hagyott az Ice egy üzenetet. Ezt megmutassam nektek? Egy szóval ráírva. Viszlát. Viszlát. 18 óra. Ice. Ezt ő írta? Mi a fasz? Mi az, hogy viszlát? Chat, itt minden szét van dobálva. Itt egy shorts. Mind a kettő jön áról, úgyhogy úgy sáfárkodjatok. Egyik library-re jön, másik meg... Mindre. Magyarország! Ahol állunk! Geci a kurva életbe már! Kinyitom ezt az AK-t neked, mit szólsz? Örülni annak az AK-t? Ja, amúgy én azért legyantáztattam, amúgy... Nyissuk ki ezt az AK-t neked. Nem, szemöldököl nem. De seggem igen. Ha az AK-t kinyitod, meg is csókolnak. Azt a kurva! Anyára! Hogy a legnagyobb fény! A legnagyobb fény, tesó! Hogy a fasz! A legnagyobb kés! Ami a fasz! Te mit csinálsz streamba amúgy? Te mit csinálsz streambe? Mi volt? Azt nem mit kell klippelni, tesó, már meg kellett igaz. Most jöttem ki a... Mondom. Hát te a kerettel. Ezt amíg nem raktad el, Kodi X107-es púzus a vége. Ne fasz! De geci! De idióta! De idióta! Ez volt a legkönnyebb ugrás az összes mókon. Kidőlt a kávészor itt. Tényleg? Nem tudom. Tess, az összes... Most mutatja. Ez a monitor. Nem baj, mehet tovább, úgyis balra. Ehhez közel én nem megyek. Folyik az oldalán. Most rakjuk rá, ömlik ki belőle. Várjál, jön! Ne szét! Ne, rakd még rá, rakd még rá! Rakd! Azt a kurva! Azt a büdös! Anyád, a plafont szétbasztuk meg a... tesó! Ez nem jó. Nem. Még bejött a szponzi utolsó percre. Kurva anyját. De jó. Let's go, W volt. Jamaica feeling a pa. Igen is lőtték, bazd meg.
Gyújtom a rakétát, mint egy ganja, mam. Jamaika feeling, rapa, pam. A gágyidat nyírom egy apartmanba.